elmúlt 4 napban szakadt az eső. Napi 10-12 órában áztunk szarrá munka közben. Az első 3 vlog epizódot hol egy büdös férfi WC-ben, hol pedig a kocsiban görnyedve vágtam össze. Vagy hajnalban, vagy az éjszaka közepén. Ideje irodát váltani. Na kérem! Ott tartottunk ugye a történetünkben, hogy elhagytuk Tonside Beach-et, visszarepültünk Bangkokba, hogy Bangkokból aztán Tájföldet is elhagyva eljussunk Szingapúrig. A blogon ez a történet úgy kezdődött, hogy Szingapúr a szüzesség elvesztése, mert hogy először akkor couchsurfingeltünk Katával. Na most ez a csodálatosan bulváros cím sokkal több klikkelést hozott, mint ahány követője valaha is volt az oldalnak, úgyhogy egyrészt szégyeljétek magatokat, másrészt pedig nagyon figyeljetek, mert hogy oké, hogy elvesztettük a couchsurfing szüzességünket, de igazából óriási csalódás volt az egész. Jaj, arany. Vicces lenne. Ha? Mondom, ez vicces lenne. Hát ez elég vicces lenne. Egyik szövegről a másikba ilyen vergődni. Hát a panelból a panelba. Nem mondod komolyan. Figyelj, mit csinálunk, hogyha szar a szállás? Csótányok vannak, nincs meleg víz. Okay, thank you. Thank you so much. Goodbye. Szevasztesó. Tegnap sikeresen megérkeztünk Szingapúrba, ahol elképesztően jó fejeszállást adunk. Emlékeztek még, hogy milyen körülmények között lakunk Tonszájon? Ez itt az előszobánk. Kicsit tovább jössz. Ez itt a nappali. Amit ügyesen megkerültem, az a háló. Egyébként ez tényleg háló. Mutatom a padlóhűtést. Hát igen, ez úgy egy újnyi. Viszont van WC-nk. Na jó, fürdőszobánk. Ez itt az. Nincs világosabb, mert ilyenkor még nincs áram. Viszonylag jó itt is a szellőzés. Csak le kell pattogni ezen a szakadékon.
És meg is érkeztél. Honnan jöttünk? Tükör, szigorúan hidegvizes csap, itt folyik mellette, meg arra hátul elfolyik mellette. Van egy WC-nk, és ha keresnéd a zuhanyzót, az ez. Fantasztikus. Még egy kérdés kínoz. Mi ez a vödör? Hát mivel húznád le azt a WC-t? Na megmutatom, hogy most mit dobott a gép. Ez itt az előszoba. Ez a mostani nappalink. Van egy konyhánk. Itt lakunk most. Szia Katánszki. Ez pedig a kilátásunk majmok nélkül. De azért megmutatom az itteni fürdőszobánkat is. Csak úgy összehasonlításképp. Na, hát ez volt a csalódás, hogy a szállásunk az valójában mindenféle képzeletet felülmúlt, egyszerűen olyan körülmények közé érkeztünk, amiről álmodni se vertünk. Szuper helyen voltunk, szuper házigazdával, úgyhogy tényleg minden fantasztikusan indult, úgyhogy másnap gyorsan körbe is néztünk egy kicsit a környéken. Na, megnézzük az egyik nem tetőteraszt. Mi ez? Skybridge. Ezeket a dupla épületeket kb. 8 emeletenként ilyen hidak kötik össze, ahol minikertek vannak kialakítva, és hát nyilván a kilátás sem utolsó. Itt a szomszédos golfklub, ez a hozzátartozó tó, ez a teniszpálya. Itt voltunk fenn az előbb. A szállásunkhoz természetesen kinti úszoda is tartozik. Ez az egyik. Fitnessterem. A rács mögött. Szingapúr déli részén van Sentosa szigete, ami itt van tőlünk nem messze. Itt látjátok ezeket a kis kabinokat itt a köteleken, ez a cable car, amivel többek között meg lehet közelíteni ezt a szórakoztató komplexumot, ahol aztán mindenféle vidámparkok vannak, sima parkok, strandok, elképesztő hely, remélhetőleg holnap vagy holnap után mi is megnézzük, hogy mi igaz ebből. Nem a GoPro torzít, igen, az épület ferde, és ebben az épületben vagyunk, itt. Ezen a Skybridge-en voltunk fönn az előbb, alatta van még egy szint, egy üres lakással, és az alatt vagyunk mi. El van húzva a függöny. Tudom, hogy érdekelt. Feldühítetted a kabócát, most fog felrobbanni! Nem tudjuk mi ez, de az egész sziget recseg tőle, és nincs egyedül. De nagyon idegesítő. Na. Kikapcsoltad? Na, hát valahogy így nézett ki az első napunk Szingapúrban. Másnapra az volt a terv, hogy megnézzük Chinatown-t, vagyis a helyi kínai negyedet, illetve a Singapore City Gallery-t, mert arról is fantasztikusan jó dolgokat hallottunk. De természetesen nem mi lennénk ezek az utazók, hogyha minden a terv szerint alakult volna. Mert hogy természetesen a külső körülmények, a külső erők és minden, ami külső és nem tehetünk róla,
Na, ezek esküdtek össze ellenünk, úgyhogy már megint teljesen minden másképp alakult. De ez már egy következő történet, úgyhogy innen folytatjuk. Szevasz, tesó! Aside from my soul,